Sziasztok, mi vagyunk a Hártúval, és egy 5 perces challenget fogunk legalábbis megpróbálni, amit nagyon sokan láttuk, hogy elbuktak, nagyon sokan sikerült nekik, reméljük nekünk sikerülni fog. Ez 5 perc alatt 50 húzózkodást és 100 szekvőt kell megcsinálni, és teljesen mindegy az, hogy milyen elosztásban csináljuk meg, tehát mindenki egy saját taktikát alkalmazhat, meg a fogás is igazából, hogy láttuk, mindegy. Az a lényeg, hogy 5 perc alatt meg legyen. Eljebb. Van idő, nyugi. Nyugi. 1 perc 10. 20-40. Pihenjél, nyugi van. 2 perc. 50-20 volt, ugye? Én nem számolom. Lejjebb. Ezt a felénél. Gyerünk. Meg lesz az. Mennyit kell? 50 100. Hány perc? Még van 2, bő 2 perc. Gyerünk, Matyi. Amúgy szúnyomban legyen el. Jó, pihenj, van még 2 percet. 42-60. Már csak fekvő. Én megcsinálnám amúgy a helyedbe a pull-upot. Ja, igaz. Még 8-at túljál bele valahogy. Jó. Gyerünk, nyugi. 1,5 perc, Maki. Azt a 3-at már nyom bele. Nyom bele, idegből. Jó, 2, és gyere le 1-ből. Jó, és kicsit pihenj. 1 perc, 15 másodperc. Meg lesz. 10. 40 fekvőt kell. Nem kell egybe lenyomnod. Csinálj meg 10-et, Maki, 10 fekvőt csinálj meg inkább. Jó, 1 perced van. 10 fekvő. Jó, pihenj. 80. Okay. 20 fekvő, de van 40 másodperced. Pihensz egy 10 másodpercet, fél perc alatt megcsinálod, gyerünk. Igen. Pihenj, nyújtóz egy kicsit. Mennyi van még? Fél perced van. 20.
De gyerünk, majd 20 másodperc, ezt idegből, gyerünk, 20 kell lejjebb, úgy. Ami a csövünk kifér. Lejjebb azért, 15. 10 másodpercet van, Matyi. Gyerünk. Menjen neki. Lejjebb. Gyerünk, Matyi. Gyerünk. 5, 4, 3. Bazd meg. Gyerünk, nyom le azt a kettőt. Bazd meg. Milyen érzés? Így van. Más kérdés, hogy nem tudom felvenni a karom, de nagyon mérges vagyok úgy magamra, hogy lehet, hogy Mit gondolsz, hogy hogyan lehetett volna jobban csinálni? lehet, hogy kicsit sokat pihentem, nem tudom, de szinte meg is vagyok elégedve, de szinte nagyon mérges vagyok magamra. Egyébként viszonylag büszke vagyok. Gyerünk, Norbi. Számol vissza. 3, 2, 1, go. Nyugi. Csak 1 percnél jársz. Számok mennyik? 20-40. Szép. Searching for the light, been learning to fight through the darkness. I'll get this right, we were born to shine and we still got time, it's not hopeless. Don't look now, here comes that awful feeling, my walls are caving in. Heaven help, I can see my ghost on the ceiling. Let me breathe 2 perc. again, 'cause I just wanna live my Jó, 3 perced. Jó, Norbi. 8. pont. Mi 20? Aha. Utolsó legrosszabb. Ötösével is jól áll, csomó időd van még. Nyugi, Norbi. Nyugi. Két perc 35. Hogy chill, még rengeteg időd van. Most ez 3 percnél. Mi van 2 perced? Az para. 40 fekvő még van. Nyugi, 3 perc 20, még van. Még van. Még kell 10 pull-up. Ami 10 pull-up helyett 20 fekvő?
Most jársz 4 percnél. Van 1 perced. Nyugi, még van fél perced. Még van fél perced, jó? Nyugi. Az még több, mint elegendő. 42 pull-up. Ez az. Négy perc 50. Gyerünk! Gyerünk! 4 perc 56. 58. Nem baj, csináld! Gyerünk, már nem kell sok. Nem tudom megcsinálni. De, ott pihenj! Na, gyere! Ez nehezebb volt, mint gondoltam. Ha mondom őszintén, most már az elején éreztem, hogy kakás lesz. Csalódott vagyok. Ezt biztos, hogy nem hagyjuk annyiba, tehát a későbbiben megpróbáljuk még egyszer, szerintem biztos vagyok. De... hát csalódott vagyok. Hát ez nem sikerült. Megpróbáltuk, amúgy nem mondanám, hogy annyira rossz lett. Lehetett volna jobb is. Jó párfekvő, nyilván nem biztos, hogy olyan volt, aminek lennie kellett volna, de most legyünk őszinték. Ilyenkor kicsinál tökéletes forma szerintem. De minden esetre büszke vagyok, meg nem is. Én nem. Én nagyon nem. De jó lesz ez. És mi lenne az, amit máshogy csinálnátok, hogyha lehetne? A legközelebbi próbálkozáson. Nekem szerintem igazából csak max több erő kell, vagy ne egy 10 órás munka után jöjjek, de amúgy mentálisan. Én úgy gondolom, hogy de ja, ez van, folytatjuk, aztán meg jön majd motivál a pózolás. Ja. Köszönjük szépen. Köszönjük. Sziasztok.